Sziasztok, Dóri vagyok, és ebben a videóban arról szeretnék beszélni, hogy hogyan állítom össze a mappámat az iskola kezdésre. Most még nem tudom, hogy milyen óráim lesznek pontosan, csak egy ilyen alapot szeretnék megmutatni, hogy hogyan jegyzetelek, és hogy rendezem össze ezeket a jegyzeteket. Az első és legfontosabb dolog az, hogy egyetemistaként én nekem a papír alapú jegyzet a legjobb, hiszen nem tudom, hogy éppen egy adott órára kell-e sokat jegyzetelni, vagy keveset. Lehet, hogy veszek egy füzetet, amit két különböző órára használok, de nem elég. Pont ezért praktikus okokból sokkal jobb szerintem, hogyha egy sima A4-es fénymásoló papírra jegyzetelünk. Középiskolásoknál ez ugye nem így van, általában ott a tanárok megkövetelik azt, hogy legyenek füzetek, tehát az elsősorban az egyetemistáknak lehet segítség ez a videó. Az első és legfontosabb dolog az a mappa. Én ezt a mappát választottam, ezt tavaly az őszi szemeszterben használtam. Ez egy egyszerű 5-600 forintos mappa. Itt az oldalára fölírtam a nevemet, illetve azt, hogy hova járok, az évszámot, tehát a 2016-17-es első szemeszterében használtam ezt a mappát, és az a jó benne egyébként, hogy iszonyatosan stabil, tehát nagyon nagy a kapacitása, egyrészt, hogy nagyon sok jegyzet elfér bele, mert vastag, és kemény a borítója, tehát nem sérülnek a papírok. Nagyon sokan használják egyébként az úgynevezett bugyit, hogy ugye a bugyikat befűzik a karikába, és abban vannak a jegyzetek. Ezt nagyon sokáig én is így csináltam, viszont sokkal macerásabb berakni a bugyit be ide, óra után, amikor sietni kell a következő előadásra vagy szemináriumra, ezért én úgy gondolom, hogy sokkal egyszerűbb és átláthatóbb is az a verzió, amit szeptember óta csinálok, és méghozzá ezt mutatom, tehát a kis fülecskékkel nagyon könnyen meg lehet találni, hogy mikor milyen óra van. De hogy hogyan is néz ki ez a mappa, az elejére fölragasztottam az órarendemet, az órarend semmi extra, az időpont van ráírva, a kurzus neve, a teremszám, illetve az oktatónak a neve. Aztán ide az elejébe fölírtam az elérhetőségeimet, a címemet, e-mail címemet, telefonszámomat arra az esetre, hogyha elveszne. Ez a fajta mappa egyébként azért jó, mert hogy a karika, ahova be kell ugye rakni ezeket a papírokat, az a mappának a hátuljában van, tehát nem középen. Ha középen lenne, akkor állandóan borulnának erre-arra a papírok, ezért én úgy gondolom, hogy ez a fajta mappa a legpraktikusabb. Van rajta egy ilyen kis leszorító, amit egyébként nagyon könnyű kezelni, tehát ez is segíti azt, hogy ne keveredjenek össze a papírok benne, illetve ezzel a kis karral könnyen ki tudom nyitni a gyűrűket, és újabb papírokat be tudok rakni, vagy ki tudok venni bármit. Én általában ezt a füzetelválasztót szoktam venni. Ez egy nagyon egyszerű kartonpapír, kis fülecskével, ugyanúgy megvannak rajta a lyukak, tehát bármilyen karikára ráfér. És hát ide az elejére ugye fölírom az órának a címét, az időpontját, a helyét, ugyanúgy az oktató nevét és elérhetőségét, és ide például fölírtam a tematikát is, mert hogy itt nem kaptunk külön tematikát, hanem a tanár az első órán mondta el, illetve a teljesítés feltétele az, ami még itt van. Ez nem mindegyik kurzuson van így, mert ahol például kaptam tematikát, itt, nagyon-nagyon részletes a teljesítés feltételéről, illetve az adott témakörökről, amiket veszünk, ezért itt csak ennyi van, és több nem is kellett, nem is volt szükség rá. Egyébként ezt a füzetelválasztót azt hiszem, hogy 15 darab van egy csomagban szín szerint, minden szín kétszer fordul elő, tehát itt látszik, hogy kékkel kezdjük, itt van a következő kék, a narancsárga az utolsó, és itt is. Ezt egy bevásárlóközpontban vettem, ugye ilyenkor július végén, augusztus elejétől, közepétől már nagyon sok iskolaszer van. Ott vettem ezt a mappát is, illetve ezt a füzet elválasztót pár száz forintért, talán
200-300 forint volt, a mappa 5-600, tehát nagyon olcsóból meg lehet úszni ezeket a dolgokat, és a jegyzett papír pedig sima, egyszerű A4-es fénymásoló papír. Hogyha esetleg sok kisebb dolgot kell még tárolni, például fénymásolatokat, vagy a saját jegyzeteidet, amit kiírsz valamit, akkor én ahhoz szoktam ilyen kis A5-ös bugyit vásárolni, és azt berakom ide, illetve vagy elől, vagy hátul szoktam még tartani egy bugyit arra az esetre, hogyha a tanár ad éppen órán valamilyen fénymásolatot, hogy ez legyen meg, és otthon szoktam kiukasztani és lefűzni. Elhoztam nektek még egy mappát, amit mindenképpen szeretnék megmutatni. Egyébként én úgy gondolom, hogy ugyanilyen mappát fogok venni mostanra, mert hogy én Amerikából hozattam magamnak egy mappát. Mert hogy láttam interneten, hogy ezt a fajtát ajánlják, ha kinyitom, akkor ugyanúgy a gyűrűk itt vannak, viszont az látszik is, hogy sokkal kisebbek a gyűrűk, tehát sokkal kevesebb papír fér bele, de itt ennek is van ilyen kis könnyebben nyitható zár. Ugyanúgy oldalt be lehet írni a nevet, címet, telefonszámot, akármit, és itt elől is és hátul is vannak kis zsebek. Ezeket a kis zsebeket én abszolút nem használtam, a tavaszi szemeszterben használtam egyébként ilyenfajta mappát, csak másik színűt, de nem annyira voltam vele megelégedve, mert az látszik is, hogy az A4-es papír éppen hogy belefér. Tehát jobban szeretem, hogyha egy kicsit nagyobb a mappa, mint a papír, ez az előzőnél megvan, mert hogy jobban védi így a jegyzeteket, illetve a papírokat, az a mappa, amelyik egy kicsit nagyobb. Tehát teljesen jó ez a fajta mappa, viszont úgy gondolom, hogy én ezt nem valószínűleg, hogy fogom használni, de nyilván tehát ez is teljesen jó, viszont az amerikaiaknak másfajta papírjaik, tehát nekik kisebb papírjuk van, mint ez az A4-es, nekik direkt van már kiukasztott verzió, vonalazott és egy kicsit kisebb, keskenyebb. Amiről még szeretnék beszélni, azok a füzet elválasztók, itt is különböző fajtákat vettem, ezt például a helyi papírboltban 12 címkéje van, ez 990 forint volt, Franciaországban készült, és látszik is, hogy egyébként nagyon szép, és ugyanúgy eléggé vastag, de attól még rugalmas, hogy valószínűleg kartonpapírból készült. Ez az, amit tavaly össze használtam, ezt szintén ott vettem abba a bevásárlóközpontba. Maradt némi extra, itt azért hiányzik ennyi, mert hogy meggondolatlanul idő előtt beírtam ide a fülecskékhez a kurzusaim nevét, illetve ide föl is. Ezt nem kellett volna, mert amíg nem vagyok teljesen biztos benne, hogy milyen kurzusaim lesznek, hogy leadok-e valamit, esetleg fölveszek-e valamit, cserélek-e, addig nem érdemes fölírni, mert akkor az nem lesz átlátható. Tehát ezek a füzetcímkék, illetve jegyzetek az alapján voltak elrendezve, ahogyan mentek az óráim, tehát az órarend alapján, amit szintén ugye a mappa elején lehet látni. Tehát érdemes megvárni ezt a 2 hetet, amíg biztosak lehetünk benne. És akkor van még ez a 2 fajta, itt látszik is egyébként, hogy tehát ezt Amerikából hozattam szintén, tehát ehhez jár. Látszik is, hogy sokkal keskenyebb a papír, mint az A4-es. Ez nem véletlen, tehát ezt így találták ki az amerikaiak. Az elképzelés az az, hogy tudsz ezzel spórolni, mert hogy ezt az oldalt lefénymásolod, és én ezt is használtam a tavaszi szemeszterben, tehát ezt lefénymásoltam, és csak ide írtam fel a kurzusok nevét, ezekre pedig nem írtam. Na már most sokkal hasznosabb, hogyha erre is föl tudom írni a kurzus nevét, címét, az oktató nevét, elérhetőségét, tehát érdemes kihasználni egyébként ezeket a dolgokat. Ebből van a fekete-fehér, illetve a színes verzió, ugyanúgy 15-15 kurzus fér rá. Hátránya ennek a franciának egyébként, hogy ez csak 12-es, ez viszont, ha jól emlékszem, 15-ös volt. Nyilván meg lehet csinálni azt, hogy valamiből duplázok, viszont akkor már nem lehet teljesen átlátható. Tehát nekem is volt olyan, hogy 15 óránál többet vettem fel egy fél évben,
ősszel is egyébként, és akkor az utolsónál dupláztam, tehát itt ebből narancsárgából volt 2. Hogy miért használok fénymásoló papírt, azt már mondtam ugye, hogy sokkal egyszerűbb jegyzett sima papírból tanulni, mint füzetből. Egyrészt, másrészt nem tudhatod, hogy éppen feleslegesen veszel meg egy füzetet, vagy kevés lesz az a füzet. Ezt úgy alakítod, ahogy szeretnéd, úgy rendezed, ahogy szeretnéd. Hátránya viszont az, hogy könnyen elveszítheted a papírokat belőle, egy-egy oldal elveszhet, hogyha nem figyelsz oda. Tehát tényleg azoknak ajánlom, akik nagyon-nagyon odafigyelnek erre. Volt is egy csoporttársam, aki mondta, hogy ő is szeretne egy ilyen mappát, mert hogy az enyém tök jól néz ki, viszont ő ismerte magát, és tudta azt, hogy így is, tehát mindenképpen elkeverednének az ő papírjai, ő nem vigyáz annyira ezekre. Ezt a verziót, tehát ezt a mappás gyűrűs füzetel vagy részelválasztós megoldást mindenképpen csak azoknak ajánlom, akik tényleg nagyon oda tudnak figyelni arra, hogy semmit ne veszítsenek el. Ha tetszett a videó, akkor ne felejtsetek el feliratkozni egy csatornámra, bármilyen kérésetek, kérdésetek van, nyugodtan írjatok. Fogok még feltenni nagyon sok videót egyébként iskolakezdéssel kapcsolatban is, tanszerekkel, illetve folytatni fogom a Bullet Journal videókat is. Köszönöm szépen a figyelmeteket, sziasztok!